Kanada felé egészen északnak ment a repülő, a kapitány be is mondta, hogy Izland és Grönland fölött fogunk átrepülni. Úgyhogy nézzük, mert szép lesz. Izlandot nem láttuk, mert az egészet felhő takarta, de Grönlandra tiszta lett az ég szerencsére. Lenyűgöző látvány tárult elénk. Még van rajta jég, ki tudja meddig. Ez egy rövidített verzió, a teljes egy külön videóban látható. A tengeralattjáró Port Burwellben, a folyó partján van, nem messze az Erie-tótól. A neve HMCS Ojibwa. Az Ojibwa egy őslakos törzs neve. A HMCS Her His Majesty Canadian Ship. Az elején az a nagy kupola a szonárt rejti. Itt, ahol beléptünk, a belsejébe vannak a torpedók. 6 lövőnyílás, mögötte pedig a torpedók tárolója. 6 volt a nyílásban, 2 a töltőn, és további 22-t tudott magával vinni. Mindig a legkisebb szemét küldték betisztítani és karban tartani. Itt aludhatott is a személyzetből valaki. Az overall egy ideig távol tartja a hőt a testtől. Amennyiben süllyedt volna a hajó, felveszik az overallt és meg kellett volna várni, amíg a rekesz teljesen megtelik vízzel, és csak utána lehetett kinyitni azt a felső kijáratot. A legénység felváltva aludt, nem volt saját fekhelye mindenkinek. Eléggé levegőtlen lehetett minden helység. A hajó dízel-elektromos, vagyis képes volt elektromos haladásra, amikor csendben, lopakodó módban kellett mennie. 16 hengeres, 3680 lóerős dízelmotorja és 2 elektromos motorja volt, amik 6000 lóerősek voltak együtt, vagyis a 2 elektromos motor erősebb volt, mint a dízel. Ezekkel 22 km/h sebességre volt képes, és 31-re, amikor a felszín alatt haladt. Ennél a helységnél volt egy záró rész is, már nincs itt, de le lehetett választani egy részét a többitől. Na, ekkorák az aksik, kb. 500 kg darabja. Hagyományos, savas. Néha utána kellett tölteniük a folyadékot. Feltöltésük egyrészt generátorokkal a felszínen haladáskor, másrészt külső tápról kikötőben. Ez a szemétkidobó mechanizmus. 258 imperial tonna gázolajat tudott magával vinni, ami 16.600 km-re volt elég maximális sebességén. Tulajdonképpen kilométerenként 14,4 litert fogyasztott. Ez a kapitány szobája. Itt voltak a tisztekkel a tanácskozások is. És itt tárolta a kapitány a pénzt 2 rejtett trezorban. Egy-egy hajón $3 millió volt, ebből kellett mindent fedeznie a hajónak az útjain. Az üzemanyagot, kaját, vizet, minden felmerülő költséget. Innen irányították a hajót. A legfontosabb egységek mind itt szolgáltak. A szonártól a merülésig mindenki. This periscope is a really
hajó nem normál megvilágításban volt, hanem vöröses fény volt bent, kicsit sötét, nehogy kiszűrődjön a fény, és meglássák a helyzetét. Egy brit építésű Oberon osztályú hajó. 27 ilyen volt összesen, 5 ország haditengerészetében. Angol, kanadai, ausztrál, brazil és chilei. Kanadának 5 ilyen volt. Ezt a hajót 1962-ben kezdték építeni, mint HMS Onyx. De miután Kanada még építés közben megvette, új nevet kapott. Az Ojibwa 65-től 2010-ig szolgált, akkor leállították Halifaxban szétszedésre. Az Elgin Military Museum igyekezett megszerezni a hajót, amit 2012-re sikerült is otomáron, viszont az idehozatása $3 millió volt, és 2013-tól látogatható. Fürdésre 19 másodperce volt mindenkinek, és csak heti egyszer, mert kevés volt a víz. Ez a konyha. A hajónak 4 vagy 5 szintje volt, a főszint, amin végigmentünk, ez alatt például az aksik voltak, a motorblokk, balaszttartályok, műszaki elemek. A hajó azért tud lesüllyedni, mert a balaszttartályokat elárasztják vízzel, így a hajó nehezebb lesz, mint az általa kiszorított víz súlya. Magával visz sűrített levegőtartályokat is, ezekből tudja a vizet kiszorítani a balaszttartályokból, amennyiben föl szeretne emelkedni a felszínre. Újra töltik a sűrített levegős tartályokat, és a merülés megismételhető. Ez Archimedes tolóerő elve. Ez periszkóp szétszedve, nem is egy, hanem 3 és 3 különböző. A szemét kidobó kívülről. Találatot kapott a A hajó. horpadás az oldalán 2010-ben keletkezett, miután kivonták a szolgálatból, egy tesztre használták fel, és egy torpedó okozta. Ez pedig már Port Burwell. A tenger alatt járó mellett van ez a kis favilágító torony. Sajnos bezárták, mert erősen felújításra szorul, és éppen még gyűjtik rá a pénzt. Most már az Erie-tó partján vagyunk, ami az 5 nagy tó egyike. Mindig az jutott eszembe nekem, hogy tengerparton, de csak tó. Tényleg nagy, nem látszik a túlsó part, ami már az Egyesült Államokhoz tartozik. Fürdő, strandolóhely és horgásznak is a tóban, homokos partja van és aránylag lassan mélyülő víz.
Port Dover a nevét az angliai Dover után kapta, mint ahogyan a megye is Norfolk. Az Erie tó partján található. Kedves kis városka a tóparttal, arról híres, hogy nagy motoros találkozók szoktak itt lenni. Jaj, Vettünk itt is egy fagyit, ezt csak azért említem meg, mert egy gombóc fagyi Kanadában kb. Akkora, mint nálunk vagy 5, de szerencsére lehet olyat kérni, hogy 2 íz legyen. Egyébként finom volt.